Tudj meg minél többet a cégpiacodról. Ugye vannak különböző szempontok, amik alapján tudunk kicsit több információt összeszedni a cégpiacodról. Ilyen szempontokat fogunk megnézni. Ezek között a szempontok között lesznek olyanok, amik számodra nem relevánsak, nem érdekesek, lesznek olyanok, amik viszont igen. Én azt javaslom, hogy mindegyik szempontnál, mindegyik kérdésre egy kicsit állj meg, gondolkozz el, hogyan tudod te ezt a saját helyzetedre alkalmazni. Ne dobj el rögtön semmit, hanem egy picit rágulj rajta és gondolkodj rajta. Az első szempont a kor. Ugye nem mindegy, hogy kommunikálsz egy idős ember vagy egy gyermek felé. Lehet akár egy másik szempont a nemek szerint, férfiak vagy nők. Ugye erre egy példa, hogy ugye magazinokból is vannak női és férfi magazinok is. De lehet akár az, hogy az iskolai végzettség szerint. Tehát mondjuk más kell egy érettségizett embernek, és mondjuk egy diplomás embernek. Nagyon fontos, hogy hol élnek, hiszen hogyha te tudod, hogy hol élnek, akkor tudod, hogy hol kell őket megtalálni, hiszen neked kell oda menni, neked kell ott kommunikálni, ahol ők megfordulnak. Hiába szeretnél te egy adott médiát használni, hogyha ők nem nézik, nem hallgatják, nincsenek jelen egy bizonyos helyen. Egy másik szempont lehet, hogy mikor vásárolnak. Lehet, hogy a te terméked éppen egy olyan termék, ami egy időszakra szól, mondjuk nyáron vízibicikliket szeretnék kiadni, hát télen nem biztos, hogy ez működni fog, tehát fontos végig gondolni, hogy neked milyen évszakban és időszakban, mikor, milyen kampányokat érdemes előkészíteni, milyen kampányokat érdemes futtatni. Egyszerűen meg kell nézni azt, hogy milyen gyakran szoktak vásárolni az adott területen az emberek, és ehhez mérten kialakítani azokat a termékeket, szolgáltatásokat, amik segítik őket abban, hogy valóban elérjék azokat a dolgokat, amiket ők szeretnének. Fontos, hogy hogyan vásárolnak ők, azaz milyen folyamaton mennek keresztül, hogy születik meg az ötlet, hol találkoznak először a te termékeddel, szolgáltatásokkal, milyen oldalakat látogatnak, milyen könyveket, magazinokat olvasnak el, egyszerűen milyen folyamaton mennek keresztül. És gondolkozz azon, hogy ebbe a folyamatba te hol tudsz bekapcsolódni. Hol lesz az a pont, ahol te még több dolgot tudsz adni nekik, ahol tudsz segíteni nekik, ahol többet tudsz majd végül eladni nekik. Gondold végig azt, hogy miért pont nálad vásároljanak. Miért választanak téged? Ezt leginkább a már meglévő vevőitől tudod megkérdezni. Gondold végig azt, hogy hogyan járnak dolgozni, milyen útvonalon, milyen eszközzel. Ha buszoznak, akkor te hogy tudsz például a buszon jelen lenni, milyen reklámot, milyen segítséget tudsz nyújtani, milyen különlegességet, egyediséget tudsz ott adni, amit más cégek például nem. Milyen nyelvezetet használnak. Lehet, hogy tegeződnek, lehet, hogy magázódnak. Nézd meg a konkurencia oldalait. Te végig gondoltad már, hogy a te weboldaladon hogyan fogsz feléjük kommunikálni? Milyen nyelvezetet fogsz használni feléjük? Az ő gondolataikba kell bekapcsolódnod, és olyan nyelvet használni, ami közel áll hozzájuk, nem idegen számukra. De érintettem már azt, hogy honnan szerzi az információit, azaz hogyan informálódik vásárlás előtt, miket néz, hallgat, egyáltalán milyen kultúrában van ő. Lehet, hogy éppen valamilyen új dolgot akarsz bevezetni, de ez beleütközik az ő szokásaikba. Nagyon nehéz szokásokat megváltoztatni, úgyhogy nagyon vigyázz olyan termékkel, ahol szokást kell megváltoztatni. Az emberek elég nehezen változtatják meg a szokásaikat. Úgyhogy nézd meg azt, hogy ők honnan szerzik az információit, kapcsolódj be a gondolataikba, és add számukra azt, ami számukra igazán fontos. Köszönöm szépen a figyelmed, folytatjuk egy következő videóban.